Szent László, a haza bajnoka. Árpádok német-római és bizánci császárok vére csörgedezett az ereiben. László első Béla magyar király és a lengyel Riheza királyné második fiaként látta meg a napvilágot Lengyelországban 1040 körül. Apai ágon Álmos, Árpád és Szent István örököse volt, anyai ágon dédanyja második Ottó német-római császár és a bizánci császár lányának, Teofánunak volt gyermeke. István király utolsó éveitől kezdve trónviszályok dúltak az Árpádok között. László apai nagyapjának, az Istvánnal szembe került Vazulnak kitolatták szemeit, gyermekei ezért külföldre menekültek. László apja, Béla már feleségével és gyermekeivel tért vissza az országba. Orzeoló Péter legyőzését követően békességben vezette az országot bátyjával, első András királlyal együtt. Mivel Andrásnak nem volt fiú gyermeke, így megtette örökösének öccsét, Béla herceget. Később mégis születtek fiai, és az idősebbet, Salamont meg is koronáztatta. Emiatt ismét trónviszály támadt. Béla legyőzte bátyját, aki hamarosan meg is halt, és átvette a hatalmat. 3 év múltán azonban balesetben Béla is életét vesztette, mire az ifjú Salamon német hadakkal visszatért az országba. Béla fiai esélytelennek látták magukat az ellenséggel szemben, ezért külföldre távoztak. Salamon újbóli megkoronázása így semmiféle akadályba sem ütközött. Maga 4. Henrik német-római császár személyesen vett részt a szertartáson Fehérváron. Salamon ugyan nem vállalt hűbéri függést, de gazdagon megajándékozta a császárt, és hogy nem, rangos tisztségekhez jutottak az itt élő német urak. Henrik kivonulása után azonban lengyel hadakkal megérkeztek a Béla fiak, de a püspökök közvetítésére megbékéltek a királlyal, és Géza megkapta az ország egyharmadát jelentő dukátust, vagyis a nyitrai és bihari hercegi területeket. A király és a hercegek közötti együttműködés évekig gyümölcsözőnek bizonyult. Sikeres hadjáratot vezettek közösen Horvát és Csehföldre. Az 1068-as besenyő és úszbetörésnél is együtt léptek fel az ellenséggel szemben. A kerlési csatánál tűnt ki először igazán vitézségével László. Ehhez az ütközethez fűződik a leányszabadítás legendája, amikor is a magyar lányt elrabló besenyő vitéz után eredt a herceg. Üldözés közben bíztatására a lány lerántotta a nyerekből a besenyő vitézt. László megbirkózott vele, majd a lány kíméletlenül levágta. Az 1070-es évek elején kiújult a viszály az unokatestvérek között. Géza a koronára tört, a Salamon pártiak pedig meg akarták fosztani Gézát a hercegségtől. Salamon német, a Béla fiak lengyel és cseh csapatokat hívtak segítségül. Az első csatát ugyan elveszítette Géza Kemeinél, de 2 hónappal később, 1074-ben a Mogyoródi ütközetben öccseivel kiegészülve megsemmisítő erejű vereséget mért Salamonra. A győzelemben komoly szerepet játszott László hadvezéri tehetsége. A hadrendet és a taktikát is ő dolgozta ki. Katonái között már ekkor kivételes népszerűségnek örvendett, egy külföldi forrás szerint atyukként tisztelték. A hatalmát elveszítő Salamon Mosonba menekült, és csak ennek környékét tudta megtartani. Ekkor már vállalta a német hűbért, és hamarosan a császár hadaival egészen Vácig nyomult előre. Géza azonban ügyesen a felperzselt föld taktikáját alkalmazta. Több német vezért megvesztegetett, mire azok visszavonultak. A győzelem után az ország élére álló Géza átadta a dukátust Lászlónak. Éppen ezekben az években zajlott az investitúra háború, amikor is 7. Gergely pápa és 4. Henrik császár között a püspökök kinevezési jogáért folyt a küzdelem.
Mindkettő a maga oldalán akarta tudni a magyar királyt, és azt kívánták, hogy ismerje el fennhatóságukat. Emiatt fordult Géza Bizánc felé. Átadta 7. Dukász Mihály császárnak Nándorfehérvárat és Szerémvárt, cserébe feleségül kapott egy bizánci hercegnőt és egy koronát, amellyel minden bizonnyal trónra emelték. 2 évvel később azonban Géza elhunyt. Noha sem a pontos időről, sem a helyszínről nincs tudomásunk, de minden bizonnyal az ő koronájával koronázták meg öccsét, Lászlót 1077-ben.